133. Zsoltár, a fölmenetelek éneke, Dávidé. Íme, milyen jó és mi gyönyörűséges együtt lakni a testvéreknek. Olyan az, mint a főn a drága kenet, mely lecsordul a szakálra, Áron szakállára, mert lecsordul ruhája szegélyére. Mint a Hermon harmata, amely leszáll Sion hegyeire, mert ott rendelt az Úr áldást, életet mindörökké. A 134. Zsoltár, a fölmenetelek éneke. Íme, áldjátok az Urat, az Úrnak minden szolgái, akik az Úr házában álltok az éjszakákban. Tárjátok kezeteket a szentély felé, és áldjátok az Urat. Áldjon meg téged az Úr Sionból, aki az eget és a földet alkotta. A 135. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Úr nevét, dicsérjétek szolgái az Úrnak, akik ott álltok az Úr házában, ami Istenünk házának csarnokaiban. Dicsérjétek az Urat, mert jó az Úr, zsoltározzatok az ő nevének, mert édes. Mert Jákobot kiválasztotta magának az Úr, Izraelt a maga örökségéül. Mert én megismertem, hogy nagy az Úr, és a mi Istenünk minden istenek fölött való. Mindent, amit csak akart, az Úr megtett az égben és a földön, a tengerben és minden mélységben. Elhozza a felhőket a föld széléről, a villámokból esőt készít, előhozza a szeleket tárházaikból. Aki megölte Egyiptom elsőszülötteit, az embertől a baromig, és jeleket és csodákat bocsátott rád Egyiptom, a fáraóra és minden szolgájára. Aki megvert sok nemzetet, és megölte az erős királyokat, Szehont, az amorreusok királyát, és Ógot, Básán királyát, és Kánaánnak minden királyságát. És azok földjét örökségül adta, örökségül Izraelnek, az ő népének. Uram, a te neved örökkévaló. Uram, a te emlékezeted nemzedékről nemzedékre. Mert megítéli majd az Úr az ő népét, és megkönyörül a szolgáin. A nemzetek bálványai ezüst és arany, emberi kezek alkotása. Szájuk van, és nem fognak beszélni, szemük van, és nem fognak látni, fülük van, és nem fognak hallani, mert nincs lélegzet a szájukban. Hasonlók lesznek hozzájuk, akik azokat csinálják, és mind, akik azokban bíznak. Izrael háza, áldjátok az Urat! Áron háza, áldjátok az Urat! Lévi háza, áldjátok az Urat! Akik félitek az Urat, áldjátok az Urat! Áldott legyen az Úr Sionból, aki Jeruzsálemben lakozik. Alleluja! A 136. Zsoltár. Alleluja! Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Hálát adjatok az Istenek Istenének, mert az ő irgalmassága örökké való. Hálát adjatok az Urak Urának, mert az ő irgalmassága örökké való, aki egyedül cselekszik nagy csodákat, mert az ő irgalmassága örökké való, aki megteremtette az egeket megértésben, mert az ő irgalmassága örökké való, aki kifeszítette a földet a vizek fölött, mert az ő irgalmassága örökké való, aki megteremtette a nagy világítókat, mert az ő irgalmassága örökké való, a napot, hogy uralkodjék a nappalon, mert az ő irgalmassága örökké való, a holdat és a csillagokat, hogy uralkodjanak az éjszakán,
mert az ő irgalmassága örökké való. Ki megverte Egyiptomot első szülötteiben, mert az ő irgalmassága örökké való. Aki kivezette közülük Izraelt, mert az ő irgalmassága örökké való. Hatalmas kézzel és kinyújtott karral, mert az ő irgalmassága örökké való. Ki a vörös tengert kétfelé választotta, mert az ő irgalmassága örökké való. És átvezette Izraelt annak közepén, mert az ő irgalmassága örökké való. És elvesztette a fáraót és minden haderejét a vörös tengerbe, mert az ő irgalmassága örökké való. Aki átvezette népét a pusztán, mert az ő irgalmassága örökké való. Aki megvert nagy királyokat, mert az ő irgalmassága örökké való. És megölt hatalmas királyokat, mert az ő irgalmassága örökké való. Szehont az amorreusok királyát, mert az ő irgalmassága örökké való. És Ógot, Básán királyát, mert az ő irgalmassága örökké való. És odaadta azok földjét örökségül, mert az ő irgalmassága örökké való, örökségül Izraelnek, az ő szolgájának, mert az ő irgalmassága örökké való. Aki megalázottságunkban megemlékezett rólunk, mert az ő irgalmassága örökké való, és megváltott minket ellenségeinktől, mert az ő irgalmassága örökké való. Aki eledelt ad minden testnek, mert az ő irgalmassága örökké való. Hálát adjatok az ég istenének, mert az ő irgalmassága örökké való. A 137. zsoltár. Babilon folyói fölött ott ültünk és sírtunk, amikor megemlékeztünk Sionról. A fűszfák ágai közé függesztettük hangszereinket, mert ott kértek tőlünk, akik fogságba vittek minket énekszót, és akik gyötörtek minket örvendezést, énekeljetek nekünk Sion énekeiből. Hogyan énekelhetnénk az Úrnak énekét idegen földön? Ha megfeledkezem rólad, Jeruzsálem, adassék feledésnek a jobb kezem. Tapadjon a nyelvem az ínyemhez, ha rád nem emlékezem, ha nem teszem meg Jeruzsálemet örvendezésem fejévé. Emlékezzél, Uram, Edom fiai ellen Jeruzsálem napjára, akik mondogatták, fosszátok ki egészen az alapjáig. Babilon pusztító leánya, boldog, aki megfizet neked azért, amit nekünk tettél. Boldog, aki megfogja és sziklához csapja a kicsinyeidet. A 138. zsoltár. Dávidé. Hálát adok neked, Uram, teljes szívemben, mert meghallgattad az én számigéit. Az angyalok színe előtt zsoltározok majd neked, leborulok a te szent templomod felé, és hálát adok a te nevednek, irgalmasságod és igazságod miatt, mert fölmagasztaltad minden név fölé a te beszédedet. Amely napon majd segítségül hívlak, hallgass meg engem, sokasítsd meg lelkemben az erőt. Hálát adjanak neked, Uram, a föld összes királyai, mert meghallották a te szádnak beszédeit. És énekeljék az Úr utait, mert nagy az Úr dicsősége, mert fölséges az Úr, és letekint az alázatosra, és a gőgöst messziről megismeri. Ha majd a szorongatások közepette járok, éltess engem, és ellenségeim haragja ellen terjeszt ki a kezedet,
és szabadítson meg a te jobbod. Az Úr cselekedni fog értem, Uram, a te irgalmasságod örökkévaló, kezednek műveit nevesd meg. A 27. fejezet. Ne dicsekedj a holnappal, nem tudván, mit szül az eljövendő nap. Más dicsérjen téged, és ne a saját szád, idegen, és ne a saját ajkad. Súlyos a szikla, és nehéz a homok, de az ostoba haragja mindkettőnél nehezebb. Szörnyű a dühöngés, féktelen a harag, és ki állhat meg a féltékenység előtt. Jobb a nyilvános dorgálás, mint az elrejtett szerelem. Igazabbak a szerető embertől kapott sebek, mint a gyűlölő álnok csókjai. A jól lakott lélek eltiporja a lépes mézet, és az éhező lélek a keserűt is édesnek érzi. Mint a fészkéből kirepült madár, olyan a maga helyétől távol bolyongó férfi. Mint kenetben és tömjén füstben gyönyörködik a szív, a barát lélekből adott jó tanácsának édességében. A saját barátodat és atyád barátját ne bocsásd el, és testvéred házába ne menj be szorongatásod napján. Jobb a közeli szomszéd, mint a távoli testvér. Törekedjél a bölcsességre, fiam, és örvendeztesd meg a szívemet, hogy megfelelhessek az engem gyalázónak. Az okos, látva a bajt, elrejtőzött, az oktalanok tovább mentek, és baj érte őket. Vedd el a ruháját annak, aki idegen kezese lett, és az idegenekért védj tőle zálogot. Aki áldja a fele barátját nagy hangon kora reggel, attól úgy veszik, mintha megátkozná. A beázó tető hideg napon, és a veszekedős asszony hasonló egymáshoz. Aki megtartja őt, mint aki szelet őriz, és olajat akarna a jobbjával megfogni. Vas vastól élesedik, az ember is kiélesíti barátjának arcát. Aki fügefát őriz, eszi annak gyümölcsét, és aki urának őre, az megdicsőítetik. Miként a vízben az arc szemléli az arcot, úgy az ember szíve az embert. Az alvilág és a pusztulás soha be nem telik. Hasonlóképpen az emberek szeme is kielégíthetetlen.